Sziasztok srácok, én újra Zsoli vagyok, és ez itt megint ilyen kis kertes bemutatós videó. Igazából a tegnap eső hatására nagyon elkezdtek növekedni a növényeink. Ezek a hagymák nagyon gyönyörűen nőnek. Ott bújik ki még egy kis bab, az már gyönyörűen kinőtt. Most nem fogok bemenni, mert nagyon sáros minden, de az nem is baj. Ott is hagymák, azok meg tényleg nőnek, azok hagymák. És most átjövünk ide, mert ugye a kovászos uborka már 2 helyen nő. Ott egy kovászos, ott is nőnek, és meg hogy majdnem már kinőttek kicsikén. Lerúgtam, de visszanőtt, és eléggé szépen nő minden. Az is nagyon gyönyörűen nő, már a jégcsöpretek is. Na és a dinnye. Gyönyörű. Ja, ennyi lett volna.